Na üdvözletem mindenkinek, én Krisztián vagyok, és ebben a videóban itt van velem Ádám is. Sziasztok! Na már most gyerekek, meg szeretném mutatni nektek, hogy milyen egyszerűen is meg tudjátok szerezni ezt a Phantom BOW nevezetű kis fegyverkét. Nincs más dolgotok, mint egy Conquest Large nevezetű módot tulajdonképpen keresni, vagyis hogy hát szervert, és méghozzá az Operation Outbreak nevezetű pályára kell jönnötök, és innentől kezdve mutatjuk az utat, valamint Ádám még elmond nektek hasonló fontos információkat is, de akkor tulajdonképpen induljunk is neki az útnak. Régen nagyon nehéz volt beszerezni a Phantom BOW-t, hiszen szükség volt a Final Stand mapjainál rejtett dögcédulákra, aztán a Phantom kamókra, amik ugye festések a fegyverekre és a katonákra, aztán a Phantom assignmenteket is meg kellett csinálni, amik nem voltak könnyűek, és le kellett hallgatni titkos üzeneteket, amikben benne voltak a számok, amik a végén egy kódot adtak ki, és ha ezzel mind megvoltatok, akkor 3 haveroddal, tehát a haverjaitokkal lementetek egy szobába, ahol beütöttétek azt a kódot, és hopp, ott volt a Phantom BOW. Szóval először akkor a C ponthoz el kell jönni, aztán az E ponthoz, és itt le kell ugratni bizony egy ilyen helyre. És ugye az E pont fele mentek, és itt látni fogtok egy ilyen kis ládikót, amiben bizony itt van benne a Phantom, amit én most fel is fogok venni. Nagyszerűen. És itt is van, gyerekek, a kezembe. Hát ez nagyon betegül néz ki. Úgyhogy tulajdonképpen ennyi, amit el szerettünk volna mondani, és hogy bemutattuk nektek, hogy hogyan is szerezzétek meg nagyon egyszerűen ezt a Phantom BOW nevezetű dolgot. Én addig lövök itt 1-2-t vele. Hát ez nagyon beteg, gyerekek. Na hát akkor köszönjük szépen mindenkinek a figyelmet. Én Krisztián voltam, további szép napot kívánok mindenkinek. Itt volt velem Ádám is. Köszönjük, hogy megnéztétek. Sziasztok! Sziasztok!